Krk és Szes két gyönyörű sziget az Adriai-tengeren, ahol lenyűgöző tájak, azurkék vízű strandok és bájos települések egyaránt megtalálhatóak. Igazi álomhelyek ezek a kerékpárosok számára. Kanyargós hegyi utak, lélegzetelállító panorámák és eldugott apró öblök várják felfedezőiket. 2024-ben volt lehetőségem bringával túrázni a két szigeten, és bár távolról sem jártam be minden szegletüket, így is sikerült néhány népszerű, illetve pár kevésbé ismert, különleges helyet érintenem kerékpárommal. Tartsatok velem az Adriai-tengerhez, és fedezzük fel együtt Krk és Szes szigetét. Szres-Körk mellett az Adria legnagyobb szigete. Nagyjából 400 négyzetkilométer területű sziget, közúton csak a déli szomszédjáról, Losin szigetéről érhető el. Minden más esetben kompra kell szállnunk, ha közvetlenül a területére szeretnénk lépni. Szerencsére erre több irányból is lehetőségünk van. Indulhatunk az Isztriai félszigetről, a szárazföldön található Rijeka nagyvárosából, vagy akár a már említett Körkről is. Mivel ezen a túrán Körk szigete volt a központunk, én is innen terveztem megközelíteni a célpontomat. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Bringából túrák. Itt vagyunk Körk szigetén, de az elkövetkezendő másfél napban nem ezen a szigeten fogok tekeregni, hanem a szomszédos Szes szigetén. Ez egy aféle ilyen horvát mini szigettúra, aminek a második fele következik most. Ez ahhoz, hogy Szes szigetén el tudjam kezdeni a túraetapot, át kell kompolnom oda. És most éppen a komp felé tartok. Hola. Thank you. Bye. You are? Thank you. Okay. Can I go? Thank you. Hi. Card? The ticket already. Yeah. The ticket. Thank you. Oh, that way? Okay. Thank you. Na, megérkeztem a kompra. Nagyjából 8 euró volt a jegy. Ebben benne van ugye a személynek a jegye, ugye az enyém, illetve a kerékpáromé is. Úgyhogy nagyjából 4 euróként osztott meg a költség. És szerintem nekem lehet, hogy nem is ide kéne jönnöm, hanem kicsit visszább. Na, that's way? Okay. Na, a fickóbos útba igazított, ide kell leraknom a kerékpárt. Ezt nem tudom, hogy valahová ki lehet kötözni, mert jó lenne, hogy felmenni a kompnak a tetejére, mert azért onnan lesz látványos az út. De legalább már itt vagyok, ide értem. Úgyhogy irány Szes szigete. Elindultunk hát.
meg is érkeztem Stressz szigetére. Itt van mögöttem a komp. Egyébként nagyjából 20 perc volt az út a menetrend szerint, és ezt valóban tartotta a járat, úgyhogy dicséret illeti a társaságot. Egyébként nagyon szép az út, úgyhogy már önmagában ez egy élmény volt. Viszont ez nekem tulajdonképpen csak a túrám bevezető szakasza, ugyanis innentől kezdve Stressz szigetén fogok bolyongani, és hogy pontosan merre, azt majd útközben elmesélem. Mindenesetre rögtön a komp kikötő után egy 10%-os emelkedővel kezd az út. Igen, ez a sziget, ez dombosabb, hegyesebb lesz, mint Krk volt. Brutális egyébként, hogy mennyi autó megy visszafele is. Odafele is kisebb dugó volt ott a komp kikötőben. És visszafele is már így reggel, hát már most már igazából inkább délelőtt van. Több száz méteren keresztül áll itt a sor. Eddig tartott a jó világ, és eddig árnyékban tekertem. Látszik talán még. Ugye a hegy takart, úgyhogy kellemes időben lehetett bicajozni felfelé. Most viszont már itt teljes egészében telibe süt a nap. Egyébként elég magasan vagyok már. Szerintem egy ilyen közel 100 méter feljöttem a tenger szintjétől. Megérkeztem, úgy látszik, a hegynek a tetejére. Kilátás az pedig egyre jobb. Ott szemben Krk szigete, ahonnan jöttem, illetve egészen hátul a nagy hegyek, az már a szárazföld, illetve a Velebit hegység. Pár szót még erről a túráról, mert lehet, hogy vannak olyanok, akik nem látták az előző részt, azok is kerüljenek azért képbe, hogy mégis mit keresek én itt, és hogy mi az egész túrának a koncepciója. Horvátországban vagyunk, annak is a Kvarneröböl menti részén, ahol számos sziget található, mint például a már említett Krk és a jelenleg is megtekert Stressz sziget. Alapvetően öcsémmel érkeztem ide, egészen pontosan Krk szigetére. Minden évben el szoktunk jönni, túrázni közösen. Voltunk már Montenegróban, Ausztriában, és most idén Horvátország a soros. Ezeken az utakon, bizonyos pontokon együtt túrázunk, más pontokon viszont külön válunk, és mindenki arra megy, illetve azt nézi meg, ami számára igazán fontos, illetve érdekes. Az idei túra annyiban más egy picit, hogy jött velünk egy harmadik személy, és öcsém főleg vele mozog, így én most többet megyek külön, de több ponton egyébként találkozunk. Most az elkövetkezendő bő egy napban nem, ugyanis én átjöttem ide Stressz szigetére felfedezni kerékpárral, öcsémék pedig Krk szigetén maradtak, és én majd holnap csatlakozok majd hozzájuk. Mert alapvetően a videóim kerékpáros túrákat mutatnak be, ezért az utazásnak a többi részét nem is igazán tervezem megörökíteni, az inkább tényleg csak arról szól, hogy pihenjünk. Azokról a helyekről, amiket én kerékpárral járok be, egy remélhetőleg látványos útifilm fog készülni. Megkezdődött közben a lejtő. Ez tulajdonképpen Stressz városáig fog vezetni, a sziget legnagyobb városához. De mai nap nem az a fő célpont, csak érintőlegesen. Vannak annál a településnél érdekesebb helyek itt a környéken. Egyébként a mondókámból, illetve a kerékpárról készült snittekből valószínűleg már kiderülhetett, hogy én ma itt fogok a környéken aludni, ezért van nálam sátor, illetve egyéb felszerelés. Gyakorlatilag ez most egy ilyen mini bikepacking túra az utazáson belül. Az, hogy hol fogok aludni, azt még én sem tudom, majd meglátjuk. Még mindig felfele haladok. Ez már egészen a szigetnek a belseje. Látszik, hogy ilyen erdős, bokros vidék ez. Tele sziklákkal, sziklás talajjal. Jó magasra feljön ez az út. Aki a komptól
elindul a sziget belső felé, az készüljön fel arra, hogy elég hosszú ideig kell másznia a 9-10%-os emelkedőket. Szerencsére az útminősége azért az elég jó, sőt, hát igazából tüköraszfalt van itt, és forgalom sem túl nagy. Akkor van egy jelentősebb hullám, amikor megérkezik a következő komp, és rengeteg autó lehajt, illetve elkezd megindulni a sziget közepe irányába. Úgy látom, felértem a hágó tetejére, hogy innen valószínűleg most már végig gurulás Thresh szigetére, illetve Thresh városába. 5 kilométerre jelöl egyébként egy kempinget a tábla. Nekem az még egyelőre túl korai, de ettől függetlenül guruljunk le a városba. Ez már Thresh. Mármint a város. Thresh. A sziget legnagyobb városa. Mondjuk hatalmas metropolis senki ne képzeljen el maga elé. Nagyjából 2500 fő lakja. Viszont ugyancsak csinos, igaz ilyen szűk, sikátoros belvárosa van, illetve óvárosa. Nagyon hangulatos. Úgy döntöttem, hogy itt fogok ebédelni. Ez az. Na, ez lesz az ebédelőhelyem. Ilyen kilátással. Az ebéd pedig nem más, mint egy kis szalámi szendvics. Jó étvágyat! És itt is van, amit kerestem. Egy kút. Ezt is a Park4Night applikáción belül szúrtam ki. Nem reklám, nem kapok érte pénzt. De minden esetre hasznos, ugyanis itt fel tudom tölteni a kulacsaimat. Volt itt az előbb egy fickó, megkérdeztem azért, hogy ez iható víze, és mondta, hogy igen. Ez a víz egyébként a Vranetóból érkezik. A sziget egyik legérdekesebb látnivalójától, amit érinteni is fogok a túrán. Hogy mennyire közel tudok menni, az még kérdés számomra is, de mindenképpen fogok majd beszélni róla, mert tényleg az egy nagyon különleges geológiai érdekesség. Keringek már vagy itt negyed órája itt a városban. Ezek a szűk sikátorok olyanok, mintha egy labirintusban lennénk. De úgy néz ki, hogy lassan kijutok. Na, itt úgy látszik, itt van a városkapu.
Egyébként nincs sok turista ahhoz képest, hogy mennyire hangulatos ennek a kisvárosnak is a belseje. De ez nem véletlen, maga Thrash sziget is, főleg Krükkel összehasonlítva, egy sokkal nyugisabb, sokkal gyérebben látogatott hely. Erre a nyugalomra természetesen rá is ültek a helyiek, úgyhogy nem véletlenül hirdetik úgy útvonalútféle, hogy no stress in Thrash. Még most ez a kis eltévejedés, ez azért bennem okozott némi stresszt. Na jó, azért olyan sokat nem. Itt van egy másik városkapu. Elhagyom Thrash városát, de maradok Thrash szigetén. És megkezdődik a mai nap második nagy mászása, ugyanis Lubenice nevű településre fogok feltekerni, ami egy hegynek a tetején van. Nagyjából 19 km innen Thrashtől, és úgy 600-700 méternyi szintet jelzett a térkép. Egyébként most van fél egy. Kicsit megálltam itt az út szélén, ugyanis innen már fantasztikus kilátás van Thrash városára. Itt húzódik ebben az öbölben. Ott arra van strand is. És az ott hátul, az pedig már az Isztriai félsziget lesz, hogyha minden igaz, az a szárazföldnek a része. Ugye Thrashtől nyugatra az Isztria húzódik, és egy keskeny sáv választja el csak, tengersáv választja el csak a félszigettől a szigetet. Jó nagy hegy van arra is. Hát igen, Thrash az hegyesebb sziget, mint Krk volt. Szerintem fogom még ezt emlegetni a mai nap folyamán. Egyetlenül tűz a nap. Az a helyzet, hogy izzadok, mint a ló. Megint feltöltekeztem, ugye több mint 2 liter vízzel indultam neki ennek az útnak, de hát szerintem már 1 litert kiizzadtam magamból. Piszkosó meleg van. És árnyék pedig sehol. Egyetlen igazi szerencse, hogy az út az nem emelkedik annyira durván. Én egyébként ilyen 5%-osra tippelem. Egészen kellemesen lehet rajta haladni. Viszont baromi hosszú ez a rész. Itt megyünk a hegyoldalban. Alattunk egy nagy völgy, és itt kanyargózik, mint egy kígyó ez az út. Felértem az út tetejére, innentől mintha elkezdene lejteni. Ami annyira igazából nem jó hír nekem, mert a célpontom az nagyjából egy ilyen 400 méteres sziklán fekszik. Úgyhogy nekem minden egyes méter gurulás az utána újramászást jelent. Meglátjuk. Útelágazáshoz érkeztem. Valun és Lubenice jobbra van. Egyenesen pedig Márilosinra lehet eljutni. De én megyek itt balra. Jobbra? Bocsánat, már elnézést, tényleg nagyon meleg van. És kicsit így fárasztó tekerni, koncentrálni. Én is emberből vagyok. Attól függetlenül, hogy itt tekerek. No, néhol azért van kilátás. Ott a távolban már az Isztriai félszigetnek a hegyei látszódnak, és akkor itt közelben pedig Thrashnek a partvidéke. Jó kilátás ez. Igen, maga a táj az nem különösebben látványos. Szerénynek tűnő dombok vannak, illetve hegyek, fákkal, bokrokkal benőve. Olyan igazán látványos
sziklaalakzatok, azok nincsenek. Viszont itt tényleg azért a tengerre nyíló panoráma az valamilyen szinten kárpótol. Ez ám a pad. Ilyen panorámával. Nem rossz. Nem állok meg itt, mert az előbb álltam meg amúgy nézelődni, csodálni a panorámát. Most viszont lejtő jön. 11%-os a tábla szerint. Erre, Lubenice 5,5 km erre, és innentől elkezd emelkedni az út újból. És én nem váltottam vissza. A macska rúgja meg. Jaj. Hú, ezt nem fogom tudni most így kitekerni. Ez fontos, hogy ne terhelés alatt váltsunk. Úgyhogy kicsit kézzel segítettem neki. Így már jobb lesz. Na, hát 5,5 km, és valószínűleg most ilyen 200 méternyi vászás jön. Mert annyit szerintem gurultam vissza. Pedig már milyen magasan voltam. De jó lett volna csak szimplán síkban végigjönni. Folyamatosan nézek így oldalra. Hát ha van kilátása a Vranatóra, ugyanis arra fele van, egy völgyben. Az az egyik legérdekesebb része a szigetnek. Hát sajnos nem igazán lehet megközelíteni, de még olyan helyet sem nagyon lehet találni a leírások alapján, ahol normális rálátás van a tóra. Ez egy nagyon érdekes tó, ugyanis ez egy dolog, hogy mondjuk 5,5 km hosszú és 1,5 km széles, és olyan tiszta a vize, hogy akár 20 méterre is le lehet látni. De a tó egy kriptodepresszió, ami azt jelenti, hogy a tó medre jóval a tengerszint alá nyúlik, körülbelül 60 méterrel. Maga a felszíne az olyan 13 méteren van, és ebből nagyjából ki lehet számolni, hogy a legmélyebb pontja körülbelül ilyen 75 méter mély. Akkora mennyiségű és olyan tiszta édes víz van a medrében, hogy mind Thresh, mind Losiny szigetek vízellátását a tóból nyerik. Ráadásul szüretlenül állítólag. Mondta a srác, akivel beszéltem ott Thresh városában, hogy az a víz is, ami a kútból jött, az is a Vranatóból származik. Úgyhogy tulajdonképpen nekem most a kulacsaimban a Vranató vize van. Majd előveszem és megmutatom, hogyha nem lesz jobb rálátás a tóra. Az utolsó letérő Lubenice felé, a változatosság kedvéért megint 10%-os emelkedővel. De most már csak 1-2 kilométer és itt van a város. El se hiszem. Megérkeztem Lubenice-be. Ó, ez nem volt egy gyenge menet. Ott van fent parkoló. Engem nem érdekel a parkoló, engem a városka érdekel. De még lehet, hogy először inkább enni fogok. Azért rengeteg kalóriát elégettem ide felfelé. Főleg így a lehajtótól, az utolsó lehajtótól azért majdnem végig 10%-os vagy a fölötti út volt. Szóval aki fel akar ide tekerni, az kösse fel a gatyáját, mert nem egyszerű. Nézzük meg inkább a kilátást. Ez, hogyha minden igaz, ez elég látványos lesz. Hú. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy ez tényleg egy látványos hely. Igen, ez nagyon látványos hely.
Na jó. Ezt most ide leállítom. És akkor nézzünk ide. Kicsit el vannak gémberedve a lábaim. Az a helyzet, hogy megcsíptek tegnap a szúnyogok, és nem tudom, hogy mennyi látszik, de ilyen ököl nagyságú duzzanat van. Például itt a Bádlimon, de itt is, meg itt is. És tekerés közben is baromira feszít, és hogyha hozzáérek, akkor meg kifejezetten fáj. Járás közben is fáj most már. No. Hűha. Hát azért nem gyenge ennek a kis településnek a fekvése. Nem azt mondom, hogy merőlegesen, de baromi meredeken szakad le a hegyoldal bele az Adriába. Az egyébként, hát ott a háttérben lehet látni az Isztriai félszigetet. Ugye gyakorlatilag nyugatra nézünk most. És akkor ott lent látható Horvátország egyik legszebbnek tartott strandja, a Sveti Ivan Beach. Látszik, hogy nem sokan lézengenek ott a parton. Nem véletlenül. Innen indul egyébként a gyalogút lefelé, és az legalább egy óra egyébként leérni oda. Szerintem a legtöbb ember, legtöbb strandoló, aki ott van, inkább a hajókról jöttek. Ugye ott van pár hajó, ott az öbölben, és azokról gondolom kiúztak a strandra. Tényleg szép látvány innen, nagyon szép kék a tenger. Hát szívesen én is csobbannék, de megmondom őszintén, nincs kedvem lemászni. Az brutális lenne. Meg visszamászni, az még brutálisabb. És akkor itt látni a települést magát. Itt látni ezeket a sziklafalakat, amik a nyugati oldalról szegélyezik. Erre a sziklafalra épült tulajdonképpen a város. Na jó, inkább nézzünk be a városkába, és akkor mesélek még néhány érdekességet a településről. Na, a bringát leállítottam oda hátra, és akkor most menjünk egy kört itt a városban. Azért a város megjelölés az enyhén szóval túlzó, ugyanis egy 12-3 fő lakosságú kis településről beszélünk Lubenica esetében. És nyilván kiterjedését tekintve is, hát nem egy Tokió, maradjunk annyiban. Szóval nagyon jók ezek a házak. Igazi, középkori, sokkal inkább középkori hangulata van. Még Cresnél is középkoribb hangulata van. Mondjuk ezek a spaletták azért furcsán néznek ki, de legyen. Itt van egy kis kápolna. Mindenféle képeslap és ajándéktárgy. És itt az étterem, ami most éppen zárva van, Hibernicia nevű étterem, ami a településnek a római kori nevét viseli. A római kori településnév egyébként a hideg szélre utal, ugyanis a bóra az itt is erősen érezteti hatását. Ugye a bóra az a szél, ami főleg télen fúj, illetve tavasszal. A Velebit hegységből érkezik le a hideg levegő az Adriai tenger felé, és itt Cres szigetén is jelentős hatással van a klímára. Hát igazából ennyi a település, tehát hogy így eljöttem idáig, és onnantól kezdve már kapon túl már egy túróútvonal kezdődik. Pernát települését jelöli, legalábbis gondolom, hogy település, 1 órányira van innen. Teleszkóp 20 méterre. És itt van a temető. Egy kis kápolna. És még egy csodálatos kilátópont. Ott van lent a beach, a Sveti Ivan Beach, amiről már meséltem. És tulajdonképpen itt egy ilyen
hegygerinc kezdődik, illetve folytatódik még tovább. Erre a hegygerincre épült fel a település. Elég hosszan el lehet látni a távolban. Isztria hegyeit is lehet látni, az Ucska hegységet. Egyébként találkoztam itt két magyar kerékpártúrázóval. Hello. Did you came with a bike? Igen, azzal a két bicúval. Nagyszerű. Akkor magyarok vagytok ti is. Igen. Gratulálok. Hát igazából csak néhány napra jöttünk, így öcsémmel, így külön vannak. Én meg így eljöttem tekerni, meg vlogot csinálok, aztán... De jó, mi a vlogod? Bringából túrák. Ja, én ezt ismerem. Igen? Igen, na. Láttam a videódat. Úgyhogy Mihályt és Pannit ezúton is üdvözlöm, nagyon jól beszélgettünk, és további jó utat kívánok nekik. Bármide ez a videó adásba kerül fel a YouTube-ra, addig már valószínűleg rég hazaértek. Na, menjünk fel még ide a kis sziklás részleteire. Távcső a semmibe, vagy legalábbis majdnem semmibe, 1 euróval működik. Túlságosan sok mindent nem lehet látni, mert tulajdonképpen a nyílt tenger látható arra. Mondjuk meg lehet figyelni a fürdőzőket lent a strandon. Egyébként most belenéztem, lehet látni, tehát nem kell bele 1 eurót dobni, de borzasztóan rossz minőségű a lencséje, úgyhogy normális megfigyelésre alkalmatlan ez a teleszkóp. És elhagyatott részek vannak itt. Hát ebben a faluban egyébként laktak több százan is, még mondjuk a II. Világháború előtt, de teljesen kiürült, hát szinte teljesen kiürült. Tulajdonképpen már csak egyfajta ilyen turistamágnes. A legtöbb ember, aki itt mászkál, az nem itt lakik, hanem csak megnézni jön a falut. Azért ez nem olyan csili-vili hely, mint mondjuk Rovinj, vagy más hasonló horvát ilyen turistaváros. Itt azért kőkeményen látszik, hogy néhány épület itt már eléggé felújításra szorul. Hát vissza is értem, tulajdonképpen itt egy kört menni az fél perc, na jó, legyen 2. És ennyi igazából ez a kis település. Na jó van, elég későre jár, itt elbeszéltem az időt, úgyhogy lassan meg is indulok vissza. Egyébként van itt a környéken, illetve a magában a kis településen Birka Múzeum is, ott látható a táblája, de most gyakorlatilag olyan szinten siesta van, hogy semmi nem volt nyitva, maximum az a bizsuárus. Úgyhogy ezt sem tudtam megnézni. Hát mondanám, hogy gurulás vissza Trashbe, de azért ez nem szimplán gurulás lesz, ugyanis legalább 200-300 méternyi mászás van az útban, úgyhogy ez elég brutális lesz még vissza. De minden esetre Lubenice most ennyi volt, úgyhogy irány a sziget fővárosa, Trash. Visszaértem Trashre, és gyorsan beugrok egy pékségbe, veszek kaját, meg valami hideg bubis üdítőt, meg feltöltöm a kulacsaimat, aztán úgy döntöttem, hogy megyek tovább. És hegyet mászok egy kicsit, mert ma még nem volt elég. Oké, megvannak a cuccok, úgyhogy most már csak neki kell indulni, hegyet mászni. Most éppen azon vagyok.
ugyanis a célpont az Beli települése. Beli települése pedig a szigetnek az északi csücskében van, és át kell mászni a szigeten végigfutó hegygerincen ahhoz, hogy odaérjünk. Megmondom szintén, nem tudom, hogy meddig fogok jutni. Nagyjából bő egy óra múlva lemegy a nap. Megpróbálom kihozni a legtöbbet a helyzetből. Én azt néztem, hogy eddig itt a szigeten bő 50 km alatt, amit a komptól jöttem, nagyjából 1400 méternyi szintet szedtem össze. És akkor ebben még nincs benne az a 12-13 km, amit Krüktől a kompig tettem meg. Az sem volt sík, ott is voltak emelkedők. Szóval egészen combos nap ez a mai. Nem mondjuk, erre számítottam. Sajnos új helyzet van. A körkön maradt társaság bekajált valamilyen olyan tengeri herkentyűt, amit nem kellett volna. Úgyhogy szükségük van valakire, aki egyáltalán el tud menni boltban egy gyógyszertárba nekik. És az a valaki az most én leszek. Úgyhogy ugrott a Belibe való eltekerés, hanem helyette ugyanúgy megyek azon az úton, amin délelőtt jöttem, mégpedig Merak felé, a komp irányába. Most megnéztem a komp menetrendet, este 10-ig egyébként jár, úgyhogy hát megpróbálok elcsípni egy esti járatot, és utána azzal szépen visszamegyek Krk szigetére. Hát, nem ez a legideálisabb helyzet, de egy utazáson, egy kerékpártúrán mindig történnek olyan helyzetek, amihez alkalmazkodni kell, és ez most pont egy olyan helyzet. Mindegy, a legfontosabb látnivalót, Lubenicét, azt sikerült megtekinteni, meg hát azért elég jót bringáztunk itt a Thrash szigetén. Minden esetre picit sajnálom azért Beli települését, de eléggé necces lett volna odaérni. Lehet, hogy vadkempingezni kellett volna útközben. Úgyhogy hát az most kimarad. Legalább lesz miért visszajönni. A csapat többi részének egészsége az sokkal fontosabb. Megálltam egy kicsit, van kilátás. Hát alakul a naplemente, bár tökéletes nem lesz, mert a felhőzet eltakarja egyébként az égnek az alját, bár ugye ott a túloldalon Isztriának a hegyei miatt egyébként sem lehetne látni, hogy a nap a tenger alá bukik be, de így is nagyon szép ez a látvány. Aranyhíd van. Felértem a hágóra, és itt van egy érdekes plakát, ezt már néztem egyébként idefele is. Hát nem pont ezt, mert ugye ez pont háttal volt nekem, de nem tudom először kivenni, hogy mégis mi a túlót ábrázol. Azt látszik, hogy valamilyen tiltást, de aztán így közelebb jöve, illetve jobban megvizslatva látom, hogy arra hívják fel a figyelmet, hogy törött üvegből is képződhet erdőtűz ebben a száraz mediterrán régióban, és látszik, hogy átsüt a napfény a törött sörös üvegen, és begyújtja az erdőt. Az érdekességgel nem gondoltam volna, hogy ilyen szinten a nagyító hatás, amit ez a prizma hatás, vagy nem tudom pontosan, hogy hívják ezt, ilyen üvegeknél is játszik, de úgy látszik, hogy így is keletkezhet sajnos erdőtűz. Ezt jó tudni, bár egyébként sem szemettelünk az erdőben. Akkor jöjjön a Thrash szigeten eltöltött időm utolsó gurulása. A célpont Merag, a kompállomás. A 7 órási kompot azt értelemszerűen nem érem el, mert már lassan 4:80, de a fél 9-es az bőven meg lesz.
komp kikötőnél, meg is van a jegy. Egész nagy élet van itt. Van itt büfé, étterem, toyi WC. Így néz ki a plac, ahová befut a komp. Egyébként szép, nagyon szép rész. Főleg lefele jövet, azért az csodálatos panoráma volt, úgyhogy ilyen fények közepette is élmény volt legurulni. Már azért alkonyat van, úgyhogy a látási viszonyok azért nem tökéletesek, de szerencsére nem volt nagy forgalom. Van még 3-4 órán nagyjából a komp indulásáig, úgyhogy addig itt fogok majd elmalmozni. 8 után 10 perccel érkezik már a komp is. 20 perc alatt, ha minden jól megy, mindenki fel fog ráférni. És már indulásra készen. Pont most jött egyébként egy kerékpáros. Szegény éppen, hogy elérte volna a kompot, és látom a gesztusaiból a jegyszedőnek, hogy azt magyarázza, hogy ott fent kellett volna megvennie a jegyét. Hát igen, ez eléggé szerencsétlen dolog. És hogyha most ugye ezzel a kompal nem tud elmenni, akkor másfél óra múlva megy a következő. Próbálja szerintem győzködni ott a fickót, hogy engedje fel. Hát, ha megkönnyörül rajta. Nem. Hát, amíg felteker odáig, meg amíg még megveszi, aztán visszajön, addig szerintem elindulunk. Hát most nyomnia kell egy Tadej Pogačar szintű hegymászást, hogyha időben oda fel akar érni. Ugye ez a rész ez végig 10%-os, vagy még talán több is. Most már kötik el a hajót, illetve a kompot. Közben a bringás barátunk most jön vissza. Gyerünk haver, ezt még el tudod érni. Le is zárták a sorompót ebben a pillanatban, de most már tényleg csak pár méter. És bent van. Na, szuper. Hát ez nagy mentés volt a részéről, de nagyon jó fejek voltak a kompnak a kezelői, mert megvárták. És egy ilyen 5 perccel kellett volna indulnunk. De most 20:35-kor felemelkedik ott a hátsó ajtó, és megindul a komp. Nagyjából 25 perc a menetidő, annyi idő múlva már ott leszünk Kirk szigetén. Sok látnivaló nem lesz útközben, de már erőteljesen éjszaka van. Egyre jobban fel van dagadva itt a lábam, nem tudom, hogy mennyire látszik, de ez így egy ilyen hatalmas duzzanat. És van még egy itt is, talán itt látszik. Ez is sokkal kisebb. Meg itt is. Én nem tudom, hogy mit csíphetett meg, de ez valami brutális. Látszik is egyébként, hogy itt fel van dagadva az egész. És az a helyzet, hogy fáj. Még tekerés közben inkább csak szorított, de most már kifejezetten fáj. És hogy mi történt a kompolás követően? Szerencsére nem sok minden, de hogy kerek legyen a történet, összefoglalom, hogy mi volt az út maradék részében. A legfontosabb, hogy a gyomorrontással küzdő útitársak szerencsére a hazaút napjára rendbe jöttek, és nem kellett orvoshoz fordulnunk a helyzet miatt. A maradék napokon már nem ültem kerékpárra, így azokról videós beszámoló sem készült. Pár szóban azért elmesélem a benyomásaimat a környékről. Mindkét szigeten nagy élmény volt bicajozni. Bár sziklásabb formái miatt Kirk látványosabb élményt adott, összességében Thresh nyugisabb hangulata jobban megfogott. Bármelyik szigetet is szélozzuk meg, jobb, ha felkészülünk a kemény emelkedőkre, amelyek a tűző nyári vagy kora őszi napokon különösen kegyetlenek tudnak lenni.
Ettől függetlenül, ha valaki megkérdezné, visszamennék-e ezekre a helyekre, gondolkodás nélkül igent mondanék. Főleg, ha beli városát is lehetőségem lenne útba ejteni. Ennyi volt tehát a horvát mini-sziget túra. Írjátok meg kommentben, hogy nektek melyik sziget jött be jobban, és ha tetszett a videó, ne felejtsétek el lájkolni és megosztani, ha pedig a többi is tetszett, iratkozzatok fel a csatornára, de egyébként meg menjetek bringázni, mert ez nagyon jó. A Merida kerékpárt és a felszerelésemet köszönöm szépen a Merida Concept Store-nak. Link hozzájuk a videó leírásában. Nektek pedig köszönöm szépen a figyelmeteket, találkozunk a következő videóban, addig is pedig tudjátok, én bringázni mentem. Sziasztok!